Optimális helyzetben a nyelv az a szájpadláson van, pihenő és mozgó állapotban is, mikor nyel a páciens. Hogyha nem ott van, hanem egy emelettel lejjebb csúszik és a fogak között mozog, akkor a fogak helyzetét is és az egész állkapocs ízület helyzetét megváltoztatja, illetve ez a fenti lecsúszó nyelv, ahogy lejön és széjjel terül, akkor nem csak oldalt, hanem hátrafelé is csúszik és beszűkíti a légutakat. Akkor, hogyha nem a nyelv szűkíti be a légutakat, akkor azt keressük, hogy mi lehet, és az általában a mandulák. Ilyenkor elküldjük a fülorgégisz kollégához, hogy megnézze, hogy szabad a létút, mi van ott a garatban, van-e valami olyan, amit őt tud segíteni, és ami előre lendíti a mi kezelésünket, hiszen elsődleges, hogy a nyelvnek a szájpadláson kell lennie ahhoz, hogy az orrlégzés ne legyen akadályozva, a nyelv ne csúszson be a levegő útjába. Nem csak funkciós problémák tehetnek arról, hogyha a nyelv nincs a szájpadláson, hanem mechanikai is. Például, hogy a gyereknek vagy a felnőttnek rövid a nyelvféke. Ha a nyelvfék rövid, akkor visszahúzza a nyelvet a száj alsó részébe, és a nyelv csak ott tud működni. Felnőtt korban ez leginkább akkor probléma, hogyha állkapocsizületi probléma van, mert az alul lévő nyelv hátra, lefele, esetleg aszimmetrikusan hátrahúzza az alsó állcsontot, és túlterhelődik az állkapocsizület. Gyakori, hogyha a nyelvfék felmetszése megtörténik, és logopédiai terápia zajlik, azaz a kolléganő segít abban, hogy a páciens saját erőből megerősítse a nyelvét, egy új működési mintázatot építsen ki a nyelv és az ajak és a testtartás tekintetében, akkor ettől csökkennek a tünetek. Gyermekkorban azért fontos nekünk, mert hogyha nincs fönt a szájpadláson a nyelv, akkor az felső állcsont nem kapja meg a széles növekedéshez szükséges impulzust, és lemarad a felső állcsont növekedése. Ezt nagyon gyakran tapasztalhatjuk. Tehát nem csak az egyéb működésre, hanem kifejezetten ilyen mechanikai hatásokra is figyelnünk kell, akkor, amikor vizsgáljuk pácienseinket.